döntött már az első fordulóban, alaposan és egyértelmű. A feladat mérhetetlen, ezért nagyon nem árt, hogyha ehhez a feladathoz minél nagyobb a felhatalmazás. Ne kelljen soha több rossz kompromisszumokat kötni. Ne kelljen soha több, legalább a következő 4 évben, amikor a munka dandárját el kell végezzük. Ne kelljen rettenetes alakokkal egyeztetni. Ma ebben az országban viszonylag kevés dologban van egyetértés. Egy dologban szerintem mindenképpen van egyetértés. Nevezetesen például abban, hogy ebben az országban mindenki kisebb parlamentet szeretne, és mindenki egyetért azzal, hogy az önkormányzatok létszámát minimum a felére csökkentsük. Hát ma ember nem tudja ebben az országban, hogy mit fogunk mi átvenni. Senki nem tudja. Még szerintem halvány sejtéseink sincsenek. Hát szerintem, ami eddig a BKV ügyben kiderült, az semmi. Semmi. És az csak a BKV. Mi csak most kezdjük pedzegetni. Fővárosi közterület fenntartó. És akkor hol van még a MÁV? Hol van még a Volán? Hol van még akár? Magyar Honvédség. Jézus már! Szekeres hívek. És Vidám és Csaba. Azt gondolják végig, mikor meg lesz átadás átvétel, és belenézzünk a papírokba, még azt végig fogjuk nyálazni, amíg megszületnek a feljelentések. Ez idő, idő, idő. De más út, jelentem, nincs. Nem lehet őket jogállami eszközökön kívül elvezetni, ugyanis akkor ugyanolyanná válunk, mint ők. Ezt mindig tartsák szem. Mikor türelmetlenek lesznek és morcosak. Mindig erre gondolják. Kérdezzék meg, még van 4 nap. Például mi van az ígéretek? Drága lélek. Hol a fedett uszoda? Megvan? Köszönöm. Hol a harmadik Tiszahíd? Épül már? Igen. Hol van a Biopolis? Állítólag megvettek négyzetméterenként $500 millióért néhány garást. Az lesz majd a Biopolis. Hol vannak az ígéretek? Ezt mind Botka ígérte meg kegyedéknek 4 évvel ezelőtt. Hol vagy, Szoci? Hogy tudom, hogy itt vagy. Neked is megígérte, tesó. Hol vagy? Nem lett semmiből semmi. Igazam van? Pedig én nem összegelni, csak a feleség. Ez van. Semmit nem tett. Semmit, egyetlen ígéretét nem tartotta be. Ma legalább viszont már ott tart, mint az összes többi, amelyik még versenyben van. Már elkezdte nagyon szégyelni a saját pártját.